Találkoztam a héten a szomszédunk még nem lakik ott, azért keresem a szavakat, hogy fejezzem ki. De nem soká oda fog költözni, és régóta imádkozunk értük is. És az édesanyja 70 valamennyi, egy-két éves, és egy nagyon fit hölgyről van szó, és elkezdett festeni, és kiállításokat szerveznek, és mondta, hogy szombaton lesz kiállítása. És aztán mondtam, hogy itt lesznek a tesómék, és hogy lehet, hogy szívesen elmennénk, hogy lehet-e. Mondta, hogy igen. És elmentünk, és rendkívül örült neki. És ott volt Márti is, ő neki a barátnője különben, régóta, osztálytársak voltak, és ott volt Ági is, Andi is, úgyhogy egész szép számmal voltunk ott ismerősök, összefutottunk, és annyira nekem csodálatos Isten, ahogy intézi a dolgokat, mert ott meg találkoztam egy emberrel, akit nagyon régóta látásból ismerek, a Várdai autószerelő üzemnek a tulajdonosa. És egy családi vállalkozás, és jól Attilának hívják, és akkor elkezdtünk beszélgetni, és egy nagyon jó beszélgetés lett abból is. Tehát annyira jó, ha elmegyünk ismerőseinknek az alkalmaira. Nem kell minden alkalomra elmenni, lehet, de nagyon megtisztelve érezte magát. És jó, hogyha kilépünk mi is. Nem csak azt várjuk, hogy ők jöjjenek ide hozzánk, hanem mi is megyünk, és megtiszteljük őket azzal, hogy elmegyünk egy-két rendezvényükre, vagy ha van ilyen lehetőség, iskolába meglátogatni, vagy bármi. És Isten vezet ebbe bennünket. És ezt nagyon élvezem. És akkor még olyan bónuszokat ad Isten, olyan jó beszélgetéseket, hogy felélénkül egy régi kapcsolat, vagy lesz egy régi látásból, ismerettségből. Aztán nagyon örülök, hogy itt van Zoli és Zsuzsa, a felesége, az én édes testvérem Zoli, és nagyon megtisztelve érzem magam, hogy eljöttetek. Köszönöm szépen. Úgyhogy érezzétek jól magatokat, és mindannyian érezzük jól magunkat. Isten igéje az jó, és szólt hozzám a héten. Jani kérdezte, hogy beszélnék-e. Hát erre nagyon sokszor mondok nemet. De ha van mit mondanom, akkor meg igen mondok. Úgyhogy pont találtam olyan részt, ami úgy szíven ütött, és nektek való mára. Azt mondja, Józsué 22:9-től, nem fogom fölolvasni, mert egy kicsit hosszabb rész, de elmondom nagyjából, hogy miről van szó. Mikor elfoglalták az ígéret földjét, Józsué ugye bevonult a néppel együtt a Kánaán földjére, átkeltek a Jordánon, és elkezdték elfoglalni a területet, és amikor már nagyjából elfoglalták, akkor 3 törzs, akkor megfordultak, és eltávoztak Ruben fiai, Gád fiai és Manassé törzsének a fele. Tehát Ruben, Gád és Manassé törzsének a fele. És építettek egy igen nagy oltárt. És ez az oltár, ez nagyon meglepő volt a többi izraeli törzs számára. Azt hitték, hogy ők azon az oltáron majd maguk fogják áldozni és imádni Istent. És ez nagyon-nagyon nem tetszett nekik. És összefogtak, és oda mentek, és elkezdték számon kérni ezt a 3 törzset. Hogy ti mit csináltok? Olvasom. 11. verstől. Izrael fiái a Jordán mellett
Gelillótnál, és az izraeli oldalon. Amikor ezt Izrael fiai meghallották, összegyűlt Izrael fiainak egész közössége Silóban, hogy hadat indítsanak ellenük. Ekkor Izrael törzsének a feléhez, Gileád földjére Fineást, Eleázár papfiát, és vele együtt 10 fejedelmet, egy-egy fejedelmet Izrael valamennyi törzséből, egy-egy nagy családból. Mindegyikük a maga nagy családjának a feje volt Izrael nemzetségeik között. Amikor megérkeztek Ruben fiaihoz, Gád fiaihoz és Manassé törzsének feléhez, Gileád földjére, így beszéltek hozzájuk. Ezt üzeni az Úr egész közössége. Micsoda hűtlenséget követtetek el Izrael Istene ellen, hogy már is elfordultatok, köszi, az Úrtól. Nyugodtan javítsatok ki, mert néha furát olvasok. Ti most az Úr ellen lázadtatok azzal, hogy oltárt építettetek magatoknak. Nem elég, hogy Peor miatt bűnbe estünk, amelyből még máig sem tisztultunk meg, és amely miatt csapás érte az Úr közösségét. Ti pedig már is elfordultatok az Úrtól. Pedig ha ti ma fellázadtok az Úr ellen, holnap ő Izrael egész közösségére fog haragudni. Ha tisztátalan föld a ti birtokotok, jöjjetek át erre a földre, amely az Úr birtoka, ahol az Úr hajléka van, és legyen közöttünk a birtokotok. De az Úr ellen ne lázadjatok fel, és ellenünk se lázadjatok azzal, hogy oltárt építetek magatoknak, Istenünknek, az Úrnak az oltárán kívül. Oké, nem olvasom most ezt tovább. Megszólaltak Ruben, Gád és Manassé törzsének fele, és így szóltak Izrael nemzetség főihez. Tudja az Úr az erős Isten, és tudja meg Izrael is, hogy lázadás vagy Úr elleni hűtlensége ez. Ha igen, úgy ne segítsen meg bennünket ezen a napon. Maga az Úr vizsgálja meg, hogy azért építettünk-e oltárt, hogy elforduljunk az Úrtól, és égőáldozatot, meg ételáldozatot készítsünk, vagy békeáldozatot mutassunk be rajta. Sőt, inkább azért csináltuk ezt, mert attól tartunk, hogy a holnap ezt mondják a ti fiaitok a mi fiainknak. Mit akartok ti az Úrtól, Izrael Istenétől? Hiszen Jordánt határrá tette az Úr közöttünk és közöttetek, Ruben fia és Gád fiai. Nincsen nektek közöttök az Úrhoz. Így a ti fiaitok lesznek az okai annak, hogy a mi fiaink nem félik majd az Urat. És ezért építették ezt az oltárt. És a kommunikációról szeretnék beszélni. Hogy nagyon hajlamosak vagyunk arra, hogy látunk valamit, akár családban, akár gyüliben, akár munkahelyen, és elkönyveljük azt, hogy a másik mit akart, vagy mit csinált, mit akart csinálni, mit akart kifejezni, úgy, hogy meg sem kérdezzük, és nem vagyunk meggyőződve róla. Nekiestek ennek a 3 törzsnek, a többi 10 törzs, és számon kérték őket, de már ott fityegett a kard az oldalukon, tehát ők hadat üzentek ellenük. És az a tapasztalatom, hogy bennem is sokszor ilyen indulat van, hogy én megyek, de ilyen hadi lendülettel, hogy én most rendet rakok a másikban. Mert ez tűrhetetlen meg, és nem kérdezek. Én azt tanultam Janitól, Istvántól, hogy kérdezz. Én többször elbuktam, többször látták ezt, hogy elbuktam ebben, és mondták, hogy Tocsa, miért nem kérdezel? Hát akkor legalább megtudod, hogy mi van a másikban. Először kérdezz, és aztán kérdezz újra, és aztán kérdezz újra. És nem kell neked megmondani a tutit.
Jó, nem így mondták, de nyilván ez volt a lényeg. És tanultam belőle, és tanulnom kell ma is. Folyamatosan. A szánk az az indulattal megfűszerezve, az nagyon kemény tud lenni. És szeretnék az indulatról is beszélni nektek. Az indulat az egy olyan érdekes dolog, hogy amikor mérges embert látok, hogy beszél, és ismerem is azt az illetőt esetleg, nemrég szembesültem ezzel, hogy ő nem is ilyen. Ő nem is ilyen, ahogy most beszél, amilyen hangnemben beszél, amilyen indulattal beszél, amilyen szavakat használ. Mi történik? Mi történt vele? Olyan, mintha ívott volna alkoholt. És azt vettem észre, ez a kép jött belém, hogy a harag, az indulat az olyan, mintha innánk alkoholt. Megváltozunk. És nem tudunk akkor már uralkodni magunkon, és általában olyat mondunk, amit megbánunk utána. Sajnálom. És már nem tudom igazából visszacsinálni. Ha van bennem alázat, akkor beismerem, imádkozom segítségért, és oda megyek a másikhoz, és próbálom rendezni azt, amit elrontottam. És hoztam egy pár igét még. Az indulattal kapcsolatosan. Példabeszédek 15.1. A higgadt válasz elhárítja az indulatot, de a bántó beszéd haragot támaszt. Elolvasom újra. A higgadt válasz elhárítja az indulatot, de a bántó beszéd haragot támaszt. Példabeszédek 29.11. Egész indulatát szabadjára engedi az ostoba, de a bölcs végül is lecsendesíti. Példabeszédek 15.18. Az indulatos ember viszályt szít, a türelmes pedig lecsendesíti a perpatvart. Egyszer egy barátom fölhívott, és nem számon kért, hanem kegyetlenül letolt. Ahelyett, hogy kérdezett volna. És amikor így nagyon letolnak, leszidnak, akkor az nagyon fájni tud. De azért voltam nyugodt, és azért nem fájt annyira, mert nem volt igaz az, amivel vádolt. Azt állította rólam, hogy én mondtam valamit, ami nem volt igaz. Őróla. És mondtam neki, hogy hát figyelj, ez hülyeség. Ez nem igaz. Hát pedig ez így, úgy amúgy bevette a fejébe, és mondtam, jó, figyelj, nem fogok mentegetőzni, szembesítsél azzal. Nyugodtan. Vállalom. Na akkor elkezdett utána járni, és kiderült, hogy ő értett félre egy szót. És abból támadt ez a hatalmas haragja. És ez is tanulság volt nekem, hogy ne menjek a másik torkának mindjárt. Mert nem biztos, hogy én jól értem azt. Amikor elvesztem a türelmemet, talán otthon megy a legkönnyebben, nem tudom, vagy megszokott környezetben, akkor könnyen vétek így a nyelvemmel. Aztán eszembe jutott egy másik barátom. Ő meg azt mondta, hogy egyszer, hogy eljött hozzám beszélgetni, és úgy indította a beszélgetést, hogy ezt te most nem fogod tudni megmagyarázni nekem. Bármit is mondasz. És én ott álltam, és mondtam, hogy hát akkor hallgatok. Hát akkor miről beszélgettünk, vagy miért jöttél ide?
hogy még esélyem sincs arra, hogy megbeszéljünk egy dolgot, akkor miért jöttél ide? Hogy ez is nagyon fontos, hogy én úgy érzem mindig, mikor leülök beszélgetni valakivel, az hogy mondjam, ez nem kényelmes beszélgetések, vagy nem felemelő beszélgetések. Kényes dolgok ezek, és én nem élvezem igazából, de mindig úgy érzem, hogy megtisztelem a másikat azzal, hogyha leülünk beszélgetni. Ha leülünk, kérdezünk egymástól, tudakozódunk, a másik nem biztos, hogy így érzi, de én valóban így élem meg, hogy megtisztelem a másikat azzal. És a másik, hogyha megkérdez engem, számon kér engem valamiért, azt is megtiszteltetésnek veszem, mert sokszor nem veszem észre, hogy viselkedtem, hogy úgy érzem, hogy ezzel ő esélyt ad arra, hogy változtassak. És nagyon-nagyon fontosnak tartom ezt a jó kommunikációt. És egy jó kommunikáció az nem arról szól, azt már tapasztaltam, ha arról szól, hogy én megnyugodjak, hogy leengedjem a gőzt a fejemből, akkor az rossz irány, az rossz út. Akkor ott hagyom a barátomat, családtagomat, bárkit, testvéremet, beledöfve egy kést. És ott hagyom vérbefagyva. Elmondom őszintén, hogy mi a baja, lehet, hogy igazam is van, de nem fog tudni vele mit kezdeni. És ha ez a célom, hogy leengedjem a gőzt, akkor tényleg higgadjak le, kérjem Isten segítségét. Nem az a lényeg, hogy én jól elmondjam a magamét. A kérdés az, hogy mi fog változást hozni a másikban, mi fog változást hozni a kapcsolatunkban. Az is igaz, hogy ehhez lehet, hogy sokat kell bukni a beszélgetéseinkben. Sok fájdalmunk kell átmenni, de ha ez Istenben történik, ha az ő segítségét kérem, akkor ebbe fejlődés lesz. Ez valahogy ilyen, hogy mindig bukok, növekszek, de egyre jobban fejlődök benne. És hogyha kiveszem az egészből Istent, akkor vagy stagnálok, vagy lefelé megyek, és nem lesz fejlődés. És ez a szívről szól, és a gondolkozásomról, hogy gondolkozok magamról, hogy gondolkozok a másikról. Úgyhogy nagyon egyszerű, ezek nagyon egyszerű gondolatok, de nem egyszerű megcsinálni. De hogyha nagyon fontos még az számomra, hogy nézzek vissza, hogy mennyit fejlődtem. Fejlődtem-e 5 év alatt, 10 év alatt ezekben a dolgokban? Ha nem, akkor az baj. Az nagyon fontos, hogy fejlődést lássunk az életünkben. Nem az a lényeg, hogy jónak lássuk magunkat, nem az a fontos, hogy rossznak lássuk magunkat, hanem van-e fejlődés, stagnálok, vagy éppen lefelé megyek valamiben. Úgyhogy Isten irgalmazzon nekünk, hogy jól beszéljünk, hogy jól hallgassunk, hogy jókat kérdezzünk egymástól. És valóban isteni szeretet vezessen minket a beszédünkben, a kommunikációnkban. Isten vezessen ebben minket. Ennyit akartam mondani. Ámen.